Üdvözlöm a kedves nézőket! Ez a mai videó egy Budapest Live-os videó lenne a saját szerverünkről, és mára egy ilyen járőrözős videót terveztünk igazából nektek, meg a szervert is lehetséges, hogy be fogjuk még mutatni, miközben járőrözünk. Hát igazából igen. Itt van velem William, fejlesztő, és akkor szerintem indulhatunk is. Hát induljunk. Melyik kocsival? Jó lesz. Hát igazából jó lesz ez tökéletes. Skint válts. Rendben, várj akkor. Egy kicsit lejjebb veszem a hangját, mert túl hangos. Na. Akkor igazából már váltottam is. Meg is léptem tudni, hogy a szerver működik a Tutti Garázs is, mert a fejlesztő úgy megcsinálta, a William, aki most itt van a élő, vagy a videóban. Ja, ez nem élőadás. Ez ugye a TechHQ. Igen, ez itt a TechHQ, ilyen nagy. Ott belülről lehet bedutizni, de ezt most nem szeretném elmutatni. Igen, jaj, ez ne is volt, ez nem volt szándékos. Hát igazából akkor merre megyünk most? Szerintem igazából csak menjünk el Délimorba. Rendben, ja igen, hát Délimorban is játszódik a szerver. És hát igazából ott is szoktak lenni playerek, stb. Nem megy a tempó. Mi? Az tudom, hogy miért, de azban most nem fog belemenni. Ez itt ugye az egyedi map volt. Ja igen. ATM-ünk és fekvőrendőrünk, meg a dél is ugye teljesen egyedi. Mutassuk meg belülről. Ja, és nekünk egyébként van NPC-k itt. Igen, mit tettük le? Nem sok szerveren van. Viszont ez a bot itt, vagy mi ez a biliárdítő, ez fogalmam sincs, hogy mi, csak lerakta az egyik gyerek. Azt szerintem igen. Horgászbot. Szeretik az emberek. Egyébként van per HD parancs, és attól jobban fog kinézni, és FPS-t sem szívja. Csak ez ugye az FPS-t azt ugye egy kicsit lejjebb veszi. Szerintem nekem nem. Most egy videóval fix 51 FPS-em van. 107, igen. Igazából az nagyon jó. A szerveren igazából mi szinte mindig online vagyunk, még pályázható frakciók. Tőlünk akármilyen segítséget kérhettek. Jaj, Nitrót elfelejtettem ebből a kocsiból különben, nem baj. Ezt meghúzassuk. Ja, igazából egyedi tuning volt. Egyedi VH itt látható balra. Meg ugye a parkolók is, a fekvőrendőrök szándékosan vannak. Tényleg akkor mutassuk a textúrát, meg ugye ez a mappolást itt lehet, hogy láthattátok már máshol. Az bevalljuk, hogy ez nem egyedi, de a többi mindig igen. Ide majd meg mapolnunk kell egy átjárót. Hát igen. Itt ugye a szokásos jogsis. Itt igen, ugye hát az áttextúrázott... Igen. Na, szóval hogy ezt a textúrát itt nagyon sok szerveren láthatjátok, azért, mert lelopták tőlünk. Igen. Volt, hogy hívják? Volt fejlesztő, idézőjelbe teszem, hogy fejlesztő, hát igen. Neki sikerült kipublikálni a modot igazából, de sok egyediség van a szerverben, szóval nem User joined your channel. Legyen szíves, menjél ki videóban, köszönöm. User left your channel. Isten, de miért kell ennyi embernek csak így bejönni? Nem tudom. Ezt majd itt kivágom akkor. Jó, akkor igazából... Akkor tovább Délimorba szerintem. Ja, Délimorba megmutatjuk ott az egyedi sex shopja. Itt az északi, ezt a Gábor barátunk csinálta, aki most itt van velünk, itt is nyilván. Saját kezem munkája. Egyébként igen, nem idegesít, hogy Gábornak vagy Gabinak nevezlek? Én nem, nekem nem, igazából. Ja, itt található Délimor, hogyha itt bekanyarodunk a napon. Balra. És akkor itt találjátok meg. Ja, semmi. Ide is van lerakva egy fekvőrendőr. Igen. Ez is a saját kezű munkája igazándiból, szóval ez sem egy letölthető map. Igen, ezt sehol nem fogjátok megtalálni.
Itt van balra a Ide is VH. ugye leraktunk egy NPC-t, egy Jesse-t. Igen, akitől tudtunk munkát felvenni, igazából a buszost meg ahogy hívják ott a taxist tudjátok itt leginkább végezni. Igen, mert a csomagszállító az ugye lehet. nem is ebben a városban van. Na, Ugye megmutassuk ez akkor szokás. a többi mappolás, gyere gyors. Akkor azt igazából mutassuk meg majd közben menjünk el a határa, nézzük meg, hogy mi a helyzet igazából, de egyelőre még a szervert mutatásról szerintem igazából. Igen, most Ugye- még akkor először csak a szervert mutatjuk be, utána pedig egy... Igen. öm, Itt lesz balra egy, hogy hívják, igen, ezt is Ugye a exteriors saját magunk csináltuk meg. csináltuk meg. Itt ugye a rendőrség, amit respawnolni kéne. Igen, mivel hogy az autókat Ide tették csináltunk egy vissza. egyedi benzinkutat, exterioros nyilván ez is működik Igen. a benzines NPC is. emberke. Ugye Itt van van egy ilyen, kettő, nem, 3 NPC-nk, csak alig lehet látni. itt ugye ilyen generátorszerűség van bent. Igen, ezt csak így találtuk, ezt az objektot, gondoltuk, hogy ide jól nézhet ki. Itt pedig ezt azért raktuk, hogy a egyik bugot eltüntessük konkrétan, de Igen. szerintünk jól néz ki. Igen, ez tényleg azért van itt. Igazából volt egy vágás, az autók eltűnt ugye, mivel hogy bemutattuk Az a előbb ugye respawnoltuk véletlen, de nem baj. véletlenül az autókat, és ebben nem gondoltunk bele. Itt van ugye az Egyéb- olcsó autók. Igen, ez egy autókereskedés, itt minden látható TS-en, aki feljön. TS3 épét majd a leírásba rakunk. Mindegyiknek az ára itt van, hogy mennyibe kerül. Igen, Ja, ennek és kocsi bugoltatás nem működik. Mutassuk is be. Van ruhád? nekem kellene legyen, de akkor ugye eltűnik a skin, szóval az most inkább nem. Ja, hát akkor majd akkor dutin kívül lépünk, gyors megmutatjuk, hogy így kis odavágásba. Ugye ott van a vontatója az használt autók, ennek annak nyilván keresi gazdáját szóval a líderséget, ugye azt még meg lehet pályázni. Szóval ahhoz még jöhentem, mert igazából nem is aktívak a mostani líderei. Mit mutassunk még? A naphatárt például? Akár a naphatárt is Ahol nem is bemutatjuk igazán, Ja, hogyha már erre fordulok, itt van ugye az önkormányzat. az önkormányzatnak a hákója. Ott van az interior, csak most nem látható igazából, Oda gurulunk gyorsan. de a fejlesztő mindjárt Az mutatja, interior. ott vanni. Itt van ugye még egy szerelő, ott volt az veletek szemben, azt láthattátok. Hol? Szerelő. Tolas vissza, és akkor ott egyenesen a kocsmához, hogy oda mész. Erre? Igen. Itt van Ja, ugye a tudom melyik híradóság. szerelőt mondod, tudom melyik szerelőt mondod, azt Az egy, látta, tényleg. az egyelőre non-mappolás, szóval nincs mappolás rajta. Merre megyünk most igazából? Ja, hát látom már. Szóval aki szeretne az SP mód igazából... működik Igen. normálisan. Jó, ki vannak textúrázva a kocsik. Igen, majd ott a rendszám az át lesz textúrázva igazából. Persze. Jelenleg még odáig nem jutottunk el, de A kocsikat, meg a buszokat majd mutassuk meg. Ó, mindegy. a dashboard is ki lehet cserélve igazándiból szerintem. Igen, És szerintünk az is- jó lett ez is. Igen, nekem jelenleg 3660 percen van a szerveren, szóval én látszik, hogy nagyon-nagyon aktív vagyok igazából, 2 vagy 3 Ugye- kilót a szerver. Hát igen. Van ugye az infoboxunk, az is egyedi, most írt ki a TSIP-t gyorsan. Rendben. Most Igazából vagyunk kiírtam. 12-en nap, és ugye ott látható, hogy Budapest Info, ezt egyedileg csináltam. Szerkesztettük át igazából. Hát Szóval igen. nem teljesen egyedi, hanem egy átadített. Tudnék ilyet egyedül is csinálni, de most az igazából Nincs értelme annyira. nem. És igen, publikált mod, mielőtt még valaki elkezd minket szidni, a publikált mod nem lopásnak minősül. Itt van ugye a PDHQ, vagy PDHQ, na naphatár, csak oda akarok menni a PDHQ-ra. Igen. Itt most reméljük nem lesz jelenleg RP, mert akkor igazából be sem megyünk. Itt ez a frakció ez nagyon aktív. Ó, de jönnek be az emberek. Jelenleg most lesz 15 Jó, ő is órakor, adminban van, szóval nem szóval baj. őt nem piszkáljuk Milyen egyelőre. mappolás mutassunk még? Ugye ott van még az a másik benzinkútot át lett helyezve egy-két
dolog. Ja igen, azt gyorsan megmutatom. Nem ezt az északit mondom. Tudom, hanem ami ott van a Határ mögött. Igen. határ mögött. Hát tudod, hogy hol mondom. Ahol van a csomagszállítós munka. Ja tényleg, hát mindegy, most nem azt mutatom meg egyenlőre, majd ide visszajövünk. Ja igen, ott látható, hogy az, hogy éppen ír, azt találtuk minket. Ja, itt egy NAV-HQ. Szerintünk Igen. éppen ki van textúrező, hogy nemzeti adó és vámhivatal. Nem az alapszokásos. Ja igen, meg még amit akartam mondani, szóval van a híradós, az autókereskedés. Igen, és tényleg megmutatjuk azóta a mappolást is. Igen, Minimum minden nap 10 player megvan. Hát minimum 10, hát 15 is igazából meg szokott lenni, csak most ilyenek nem könnyen. Olyan A Feloni Company még az igazából keresi gazdáját, mármint líder gazdáját, hát igazából most kerültek elbocsátásra a szerverről volt líderei. Sajnálatosan, itt igen. is van ugye egy benzinkút, ezt is jól meg van csinálva. Megcsináltuk szerintünk. Ott van ugye egy szerelőbox, azt is megmutatom. Szerelőbox is van, de igazából szerelőtelep az nem itt van. Ugye, Az igen, admin team az ez teljesen itt aktív. van. Igen, most per pillanat csak mi nem vagyunk Szolgálatban. adótiban, igen, mert hát konkrétan azért, mert minek most így, ha videózunk, Igen. akkor most nem szeretnénk, hogy nagyon sok PM jöjjön, vagy ilyesmi. Hát Ha igen. úgyis erre jövünk, akkor de félreértés ne essék, nyugodtan válaszolunk akármilyen PM-ekre, akármilyen segítségre. Hát Ugye igen. itt eltextúráztunk egy rendszámot, hogy Budapest Live. Igazából majd az autókert, az bemutathatod igazából, amilyen autók vannak. De ezt majd most a vége fele. Igazából, hogyha lesz rá igény, akkor majd autó, hülyeséget mondok én elnézést. Adminkodos videót igazából még a véleményemmel megbeszéljük, hogyha lesz rá igény, akkor Persze. tehetünk fel. És akkor ti is tanulnátok az adminkodást, Van egy már penny. akinek szükség. Igen, ami még azt hiszem jelenleg nincsen áttextúrázott, de át lesz Igen, itt mindenféleképpen. régebben át volt textúrázva, meg minden, lelopták ugye a modot, így kitörlődött, újra meg kell csinálni. Meg kell csinálni, igen. Ugye itt vannak a buszok, szokásos. Igen. Át van írva Budapest Cityre. Még itt a taxikat fogjuk átírni, de az nagyon kevés idő és át is lesz írva. Igen. Kripszákot mutassuk be akkor. Akkor igazából mehetünk Kripszákóhoz, ha már egyúttal. Erre A jó. szerelő is ugye hátulról látszik, hogy ki van dűtve a villanyoszlop. Igen. Még sajnos nem javítottam ki az egyik bugot, de azt gyors megmutassuk, hogy mi Igen, azt megmutatjuk. megmutatjuk, de szerintem már mire a videó felkerül, az már ki lesz réges-régen javítva. Igen. Igazából ez... Mi ezt konkrétan befejezzük a videót, egyből megcsináljuk. Igazából csak annyi, hogy így látszik a mappolás, és hát nem látnak be, így pedig kilátnak, és a kripszesek így nyugodtan most így, hogyha rendőrök megtámadják őket, akkor simán le lehetne őket eskázni. Pontosan. Na viszont itt van ugye a HQ, így néz ki. Hát szerintünk jó lett ez is. Igen. Ugye még meg kell mutatni a... Szerelő. Mi az? Szerelőt, igen, meg tudod azt a kis BMX pályát. Meg a boltot ugye még. Ugye, ezeket kell vezesse. Igazából még a tagben is van, a terelhárító központban is van egy... nem is egy TGF, hanem rengeteg Hát ember. igazából ketten vagyunk, meg is mutatjuk. Ilyen a frakciópanelünk. A fizetések az itt ennyi, aki szeretné itt állítsa meg a videót. A frekvenciát azt innen most ki fogom takarni. Láthatjátok. Ez itt a szerelő HQ. Igen. Ez is ugye exterior. Meg lesz csinálva, hogy csak is itt lehessen szereltetni. Igen, amúgy ez is exterior-ös, ezt én készítettem. Hát igazából mutassuk meg bentről, itt van ugye egy ilyen kis szoba, ez per pillanat így, mi se tudjuk, hogy mire jó, de ott van. Igazából itt be lehet dutizni. Igen, itt lehet bedutizni. És ezúttal ez egy felvevő szoba, vagy hogy mondjam. Hát igen, szóval a TGF szoba, úgymond az IC TGF Igen, szoba. igen, igen.
Hát igazából mutassuk meg most a kórház melletti... Hát akár azt is megmutatjuk igazából. Kórház mögött, mellett, kinek hogy tetszik. Hát attól függ, hogy nézzük. Ahogy láthatjátok, ott van bent a csomagtartóban egy ilyen... Mit látjátok? Ott van egy bug. Ez is ki lesz javítva, csak per pillanat nem találjuk meg, hogy hol lehetne, de az is ki lesz javítva. Mint látjátok, ott van az admin chat, olyan az admin chat igazából, hogy kék, mint a szerveren, körülbelül minden. Konkrétan így tudunk írni. Most csak írtam valamit. Igen. Ott van a piruhákú, most bocsi, ilyen nagyon nézitek csak. Nem baj igazából. Itt a piruhákú. Ezt egyedül csináltam én. Az F9-et mutattad már? Nem. Ilyen az F9, ugye. Ezt én editeltem át. Egy kicsi dolgokat kell még rajta editelni, és teljes lesz. Na, akkor igaz... mutassuk meg még ugye a boltot. Ilyen boltszerűség. A Groves fele. Pont ott van egy RP-sünk, ugye? Jó, az. Itt a ruhabolt, ez is modellezett. Akkor itt van a söröző, és hát kocsmának igazából nevezhető. Az alapban is benne van. Persze, az alapban is megvan. Hol van? Itt van ugye a bolt, csak nem raktunk le NPC-t, nem baj, fogunk lerakni. Hát ő nem exterior igazából, hanem egy interior lesz bele téve, amiből tudtuk ugye vásárolni. Hogyha szeretnétek, akkor a következő videóban az is benne lesz. Az szerintünk egy adminkodós videó lesz. Rendben, mi megcsináljuk még majd most ebbe a videóba, ez úgyis hosszabb videó lesz. Hát igazából akkor meddig tart a videó, vagy akár meddig tarthat? Hát akár meddig tarthat végül is. Akkor igazából mi mutassunk be egy-két dolgot. Ugye lett egy bugfix, itt egy bugfix, igen, ne lehessen itt konkrétan csak így beugratni. Igen, bugosan raktad oda, de nem baj. Nem baj. És hát ez nem egy, hogy hívják, ez hogy hívják. Ez egy másik mappalásban majd ki kell szedjem igazából, szóval erről most így jelenleg nem tehetek. Ugye a tipikus Jeffersonon van nálunk is a autóker. Igen, ugye ez már nem használt autóker, hanem minden már új autóker. Vagy hát új autókat tudtok venni, mint látjátok van is. Normálisan megy. Nagyon sok modunk van, ezen a fagion most ezt csak úgy megveszem azért, hogy lássátok, hogy működik, és ugye az egyedi rendszáma ott van. Na, igen. Igazából kitöröltem, mert nincs rá szükségem, de ezt most úgy mindegy. A szerveren hetente egyszer van autósorsolás, igazából vagy hétfőn, vagy kedden szokott lenni egy igen. Darab autó. Vagy hát valamikor egy, valamikor három, de valamikor akár négy is, szóval igen. Ja. Elfelejtettem. Mit csináltál? Világban neki mentem. Nem láttam. Jó, hát akkor igazából elpézzük, nem? Oké. Kész. Várjál. Beverjük fejét, nem is komolyabb bajok. Gyorsan. Az is úgy szépen bekanyarodott, nem baj. Ezt is itt a Gabi barátom csinálta. Szerintem ez is nagyon jó lett. Hát igen. Akkor a rendőrséget nem mutatjuk, hogy ezt nem? Megmutatjuk, nyilván ezt a gétet is itt megmutatjuk. Azt hiszem, csak rendőröknek lehet csinálni, tehát hogy mozgatni, igen. Nyitódik is igazából. Nekem be van bindelve már a pergate. Ja, oké. És igazából... Hopp. Elnézést. Ez nem tudom miért volt. Itt van ugye az egyedileg, ez is, és hát nem egyedi, de kitexturázott modellezésünk, ugye skatepark. Nem, hát igazából igen. Megmutatjuk akkor a táblát. Ja igen, akkor itt balra fent látható egy Budapest City skateparkos tábla. Mutassuk meg akkor ugye a LSPD-t. Igen, a Santosnak a rendőrsége. De igazából minden frakcióban megcsinálom, hogy Budapest City rendőrség például, szóval igazából... Igen, hogy Budapest. Szóval hogy nem úgy van írva, hogy simán városháza, meg ilyesmi. Ilyenek nem Budapest City városháza, és a többi. Ugye itt is működik a pergate, gate, mi akarjátok.
Ugye itt van egy csomó rendőrkocsi. Itt van egy Igen, ott ugye egy Enforcer. Igen. Rangernek akarom mindig valamiért mondani. Na, a városházat még megmutatjuk. Belülről. Hát igazából mutathatjuk azt is. Ugye megmutatjuk, hogy az is normálisan itt át van írva. Mint látható, van RP a szerveren, most is egy rendőr ott ment, meg ott volt előző 2 buszos is. Igen, dolgoznak most az emberek. Igen. Most vagyok jelenleg 14-en, mint láthatjátok. Ugye ezt itt én csináltam, ezt a mappolást. Hát igen, ezeket hogy hívják, meg én tettem, szóval igazából közös mappolás. Azokat újra kellett rakni. Ahogy látjátok, itt is Budapest City városháza. Ugye a szokásos Jesse Smith, ugyanazokban a skinben, és Igen. ugyanazokat a... Azt átírhatnánk igazából, hogy milyen skin, de szerintünk nem Ez olyan jó. lényeges, hogy milyen skinben van. Igen. Rengeteg skin van. Igazából rengeteg kocsi. Egy baj van viszont, amit javítani fogunk, hogy ne 1 gigát töltsön le, hanem egy olyan 700 megabájtot. Vannak konkrétan fölösleges kocsik betöltve, amik nem kéne, hogy betöltve legyenek. Hát konkrétan igen. Az orosz hákút azt megmutatjuk? Hol is van az orosz hákú? Ott fent? Az orosz hákú? Az ott a GN fel, igen. Ja, hogy ott. Jó. Nem tudom, hogy Mert- itt voltál, amikor letettem. Igen, ott voltam. Csak mert tudod, hogy több helyen is volt már a orosz hákú. Orosz. Én gyors megmutatom ezt is, hogy itt nem tudom, hogy át van írva, hogyha nincs, akkor ez figyelmeztetés, hogy át kell írnunk. Vagy autóiskola, na át kell írni. Igen. És ugye itt is van egy licensz officerünk. Budapest Nem PC. Autóiskola Kft. Írjuk át az interiort, Renome interior. Igen, René interior. Akkor én átírom. De hogy? Akkor írjad igazából. Bocsi, set interior, bocs. Elnézést. És legyen a neve Budapest. Budapest City Autóiskola. Autóiskola. Így, és gyorsan ugye megmutattuk ezt is, hogy hogyan működik az átírás. Na, szerintem úgy körülbelül minden megmutat. Ja, még ugye az orosz hákú. Igen, meg a... Ugye még UMS, van a... UMS. Igen, például. Mivel az közelebb van, azt mutatom először. Ja, Az... meg a... Majd a Felon Company-t azt igazából majd én megmutatom, hogy hol van a hákúja. Oké. Ugye itt van egy olyan modellezett Budapest City városi központos Városi központ, igen. UMS-es mappolás, ugye meg modellezés. Itt található a mappolás. Hát igen, itt az a baj, hogy túl sok ugyanolyan objektet használtunk, de nem baj. Igazából nem is az a lényeg, hogy néz ki, csak a funkcióját lássuk. Szerintem nincsen lerakva most Maverick. Az nem baj igazából. Az mit keres ott fent? Hát gondolom, megnézte ő is a mappolásokat igazából, de az most nem baj, hogy jó. Ja nem. Nem Nem tudom, az. elnézést. Tudod, hogy oda van lerakva a... Tehát, hogy meghalt. Ja igen, hogy ő meghalt, és akkor... Tényleg ölj meg gyorsan, mutassuk hogy milyen. Rendben. Igazából akkor most ezzel fejbe is ölök. Ha meghalnál. Lőj sokszor, mert armorom van. Ja. Igen. Na, ugye egy ilyen nagyon rossz hang. Igen. De ez ebben fog maradni igazából. Igen. Na, itt van ugye, így néz ki a... Hát, hogyha meghalunk 5 percig, ott írja is a konzol. Hát, nem, a konzol nem írja. De itt írja, hogy 5 percre kórházba szállítottunk, 5 perc múlva fog kiengedni. Na most gotozok akkor. Rendben. Jöjj be most igazából akkor. Hát, de én akartam megmutatni az orosz hákút, de nem baj. Most nem az oroszhoz visszatok, hanem a Felon Company-hoz, mert igazából te még akkor nem voltál itt, amikor Nem is, az autókereskedés balra, tudod. Balra, meg a tuning system. a tuning systemet is megmutatjuk. Igazából ez a tuning system cserélve lett. Ja igen, itt van a híradós közben, akkor ha már erre Egy vagyok, kis lag. azt nem tudom miért. Igen, a Budapest City kocsit mutassuk meg. Jó. Ugye Budapest News-os kocsi van. Igen, nyilván ez is át van írva.
akkor most elmegyek a tuning systemhez. Meg ugye az autókereskedés, ami... Hadd vezessek már én. Ugye itt van a tuning... Most ezt a kocsit nem tuningolhatjuk szerintem. Ugye az alapvallahás tuning rendszer van bent. És akkor most elmegyek az egyik HQ-hoz, mert igazából Nem, először autókereskedés balra. De azt már mutattuk. Nem mutattuk az autókereskedést. Igazából azt is mutathatom részemről. A másik autókereskedést mutattuk, tudod? Ja igen, tényleg, hát ez a drága autókereskedés, nyilván ennek is kell egy líder. Egy ideje már offline-ok voltak, szóval ez is megpályázható. Most persze ennyi kocsia van. De szerintem az bőven elég is igazából. Igen. Ja igen, akkor én elmegyek a Fallon Companyhoz, az is egy maffia. Van már letéve interior, fegyverek, stb. És gyorsan eljövök. Sietőse vesszük a dolgot. Csak pont egyen vissza kellett volna menjek. Egyébként akkor hát megmutatom, hogyha lenne majd valakinek kedve. Ez lett itt a Fallon Company? Igen. Na ez jó lett. Ott van ugye a limuzinja a frakciónak. Itt ugye le lehet jönni. Van lent egy léderautó is, amit azonnal mutatnék, hogyha ugye 3 Q7-je van, egy darab SLS, egy burrito és 3 darab Sentinel, ami egy rendőr. Vagy hát nem rendőr elnézés, hanem egy modott BMW. A gazdag autókert megmutassuk? A Grottikert, hát azt is megmutathatjuk igazából. Megmutatjuk, hogy milyen kocsik vannak ott. Az egy gyors kis vágás. Igen. Igazából volt egy kis FPS dropunk, így meg kellett vágni. Nem baj. Igazából itt van a Grottikers. Nyisd ki. Kösz. Légy szíves, hogy tudsz hangosabban beszélni egy kicsit, mert nem mindig vesz így jöttés a hangod, és akkor az így... De az csak a TS. Ugye itt van végig Merit, Sadler, Emperor, Yosemite Villard, itt nagyon sok kocsi van. Hát igazából szerintem veszek egy kocsit, és azt kisorsolom közöttetek majd. Mondjuk egy Stratfordot. Ami vagy lehetséges, hogy igazából teljesen fel lesz tuningolva. Hát igen. Tudod, menjünk el a tuningoshoz és tuningoljuk fel. Oké. Mutassuk meg. Handlingek is vannak egyébként. Ide le lehet majd rakni egy valamilyen HQ-nak esetleg. Hát igen. Akkor még olyat akarok mondani, hogy az autó az 2 parukban lesz kisorsolva, és akkor azon belül mikor... Igen. Hát igazából szerintem holnap. Aki most nézi a videót, az 0631. 6:30-kor. Oké. Hogy jöttél ilyen gyorsan, de nem baj. Ugye ilyen tuning systemünk van, magyar, át lehet ugye festeni, feketére mondjuk, én átfestem. Lehet berakni nitrót, hidraulikát, ugye sztereó berendezést és kerekeket. Minden kerék azt hiszem modolva van. Most belerakok egy ilyet, és gyors azt így megvettem és kilépek. Igazából szerintem le is parkolom valahova. Ez ugye az én saját mappolásom. Ide lesz leparkolva, most nem érdekes, hol van leparkolva. Mindenkinek nitróval fogom odaadni, aki ugye megnyerte sorsoláson. Igen. Hát nem ezzel a kocsival fogok tovább menni, hogy még az üzemanyag se fogjon. Hadd vezessek az orosz HQ-hoz. Köszi. Rendben, tessék. Igazából a szerver már rengeteg fejlődésen ment keresztül. Teszem fel példának a tuning systemet, ugye, teszem fel példának a minimapot, a HUD-ot, a kilométer-óra az 2 napjára cserélve, szóval igazából nagyon... Ja igen, kilométer óráról még annyit, hogy... Méter per órában méri. Méter per órában méri, és nem kilométer per órában. Igen. Erre van az orosz HQ? Nem.
Ja, igen, tudom. Sokkal jobbra. Okay. Nem nagyon fognak úgy járkálni most az emberek, szóval most nyugodtan megyek a út közepén, most szinte nem fognak úgy járkálni. Ja, igen. És akkor én meg felhoznám azt is, hogy akkor fejlesztési tippeket igazából költjetek nekünk. Írhatok, igen. Ez itt ugye az Oroszákul valamiért nincsen interior, hogy itt ilyen hátul van, nem tudom. Szerintem ezért szándékosan töröltem, mert tegnap volt egy kisebb incidens az orosz. Ja, igen. Tényleg azóta lett törölve. Na, hát úgy körülbelül bemutattuk az egész szervert, nem? Szervert igazából. Hát, mit mutassunk még? Ugye az admin system akkor... Vagy most azt úgy egyben ne. Legyen, inkább mutassunk valami... Ja, a bankrupt systemet akkor megmutatjuk. Ja, tényleg, hát akkor igen, akkor már be is mutathatnánk a bankrupt systemet. És ez a videó igazából mikorra kerül fel, szóval mikorra számíthatnak rá az emberek? Maximum holnap, de még ma szerintem. Rendben. Gyorsan ugye megvágom. Ezek amúgy most így ki lesznek vágva. Ott a felső fejlészet igazából azt ne vegyétek figyelembe, az... hát valljuk be őszintén, igazából nem lehet, hogy olyan luában van megírva, amit nem lehet igazából törölni a szerverről, ezért mindig így szoktam kiírni a TSIP-t igazából. Fórumunk egyelőre nincs, lehet, hogy ezt még nem teszem biztosan. Igen, ahogy Gabi mondta, Lua az fájlban íródik, nem Luában. A Luát azt ugye annyi különbség van a kettő között, hogy a Luát lehet formázni, a Luacot pedig nem. Igen. Reméljük most nem történik éppen bankruptlás. Reméljük, igen. Ja, egyébként sok szerveren nem csinálták meg, ugye a scoreboardon ott látszik, hogy online játékosok 30/12 és a mi szerverünk ugye 30 slotos. Ugye itt van a bank, tassunk még szerintem igazából. Hát igazából most így hirtelen nekem semmi jut eszembe, semmi. Akkor szerintem elköszönnénk. Mindenki azt mondja, hogy próbálja ki a szervert, nagyon jó szerver szerintünk. Igen. És sziasztok! Sziasztok!